...1940-ben születtem. Az egész életemre egy visszagondolva most már megtehetem, mert ugye már 80 éves elmúltam. Azt tudom mondani, hogy a nehézségek tettek mindig kreatíve. Kezdődő gyerekkoromban, amikor kis faluban Dunapatajon laktunk, de hát ilyen úri gyerekeknek számítottunk. Nagyon sok könyvünk volt, édesanyám könyvelő volt, de hát dolgozni kellett, mert 3-an vagyunk testvérek, és egyedül nevelt édesanyám. Ez azt jelentette, hogy minden nyáron meg télen dolgoztam, a hajóállomás építésétől kezdve a cséplőgép mellett, útépítésen, kőmesek mellett. De a háború az nagyon markáns nyomot hagyott az emlékeimben. Ezek az élmények mindenféleképpen meghatározóak voltak, mert valami kitörési kényszert adott az ember számára. Elég ügyetlen gyerek voltam, és általános iskola 8. osztályában mezei futás volt a feladat, és összeszedtem minden erőmet, bátorságomat, első lettem. Ez az későbbiekben azt jelentette, hogy középiskolás koromban már versenyszerűen atlétizáltam, 1500 méteren futottam, sőt 1958-ban a Népstadionban az országos középiskolás atlétikai versenyen második lettem. 50-es években Poron éltem, ahol akkor volt a beszolgáltatás, akkor volt a kuláküldözés, a szomszédbácsit becsukták a börtönben, feketevágás követte el. A feketevágás azt jelenti, hogy titokban levágta a saját sertési disznóját, és ezért kiírták a szégyentáblára, akik a beszolgáltatásra elmaradtak. A piacon sok dolgozó paraszt is van, akik időben elvégezték a munkát. A dolgozó parasztok szekerei között azonban ott van Szentpéteri László kuláké is, aki szabotálja az őszi munkákat. Amikor Kunszell Miklóssal gimnáziumba kerültem, akkor 56. október 24-én bejött a Forradalmi Bizottságnak a vezető, és azt kérte a kollégium igazgatójától, hogy legyen egy fiatalember, aki el tudja szavalni a nemzeti dalt, és hát rám esett a választás azért is, mert hát a kollégium igazgatóját nagyjából ismerte a gondolkodásomat. A lényeg az, hogy Kunszell Miklós főterén elszavaltam a nemzeti dalt. Hát nagy élmény volt, mert rengeteg ember volt kint, és a refrént mondták velem együtt, és utána földobáltak a levegőbe, hál' Istennek el is kaptak. 1956. október 23-a. Ezen a verőfényes, de mégis borongós októberi délutánon kezdődött. A főváros utcáin, terein, mint megduzzadt folyamban úgy hömpölygött az emberár. És akkor utána egy barátommal fölmentünk Budapestre, akkor már nem voltak fegyveres konfliktusok, de hát ami a nagy körúton volt, a oldalára dőlt villamostól kezdve a laktanya szétlőve, meg polgárházak, és hát az utcán rengeteg kiadványok, nem is gondolom, ma sem tudom, hogy tudták olyan gyorsan különböző számízdatokat kiadni és az utcára kitenni. Na hát ezeket én összegyűjtöttem a barátommal együtt, ezt elvittem az a Kunszell Miklóssal a kollégiumba. Hát a későbbiek folyamán, amikor leverték a forradalmat, akkor hát egyik éjszaka fölébresztettek bennünket, és akkor oda kellett a kollégiummal mindenkinek a szekrény elé állni. Hát én biztos voltam benne, hogy most én nagy lebukás lesz, mert nem csak ezek a kiadványok voltak a kollégiumi szekrényemben, hanem apámtól örököltem egy riasztópisztolyt. Teljesen megdöbbentem, amikor jöttek az ávosok, megnézték, és nem volt semmi a szekrényemben. Tudnék, az iskolaigazgató meg a nevelőtanár vagy füreszet kaptak, és kiszedték előre a szekrényemből. Ezek után kicsaptak a középiskolából, sőt, tehát el kellett hagynom a települést, és egy meghatározott nap, meghatározott óráig. Nagyon ezen sikerült Kalocsán leérettségiznem, de amikor oda kerültem, akkor azt hittek a otthoni tanárok, hogy spiciként küldtek oda engem, és igazán egy barátságtalan légkör vett körül. Hát nem beszélve utána, hogy jelentkeztem egyetemre, természetesen nem vettek föl. Utána ugye valamit dolgozni kellett, és akkor a geodétáknál kötöttem ki, ami abból a szempontból is jó volt, mert
kitűnő társaságban voltam. Ez azt jelenti, hogy segédmunkás társaimnak volt, akinek 2 doktorátusa volt a jegyző, volt katonatiszt, akikkel csavarogtunk az országba. Tehát egy életiskolába vettem részt, ami különben nem sikerült volna. A Kecskemét film legnyilvánvalóbb vonása, jellegzetessége egy olyan kötődés a nemzeti kultúrához, ami nem feltétlenül előzménytelen, hogyha a Pannonia Filmstúdiót, vagy főleg a Pannoniát megelőző Macskási Gyula mesefilmeket nézzük, de az biztos, hogy itt Kecskeméten vált egy önálló művészi programmá, egy kezdetektől fogva felvállalt és ambicionált, mondhatni küldetésé, ugyanis Mikulás Ferenc a kezdetektől fogva törekszik arra, hogy annak a kulturális közegnek az értékeit mentse át mozgóképre, animációs mozgóképre, amiben belecülettünk, amit hagyományként mi magunk is elsajátítunk, és amit tovább örökítünk. És ennek egy eszköze lehet, és mint az utóbbi évtizedek bizonyítják, egy igen hatásos és jól sikerült eszköze az animációs film. Toldi meg nagy búsan hazafelé ballag, vaskos lábnyomától messze reng a parlag. Bacsó Zoltánnal, aki egy kecskeméti fiú volt, a Pannoniában operatőrként dolgozott, és akkor egyik alkalommal mondta, hogy a Pannonia Filmstúdió szeretné bővíteni a kapacitását, és már Budapesten nincs megfelelő hely, és hát vidéki telephelyben gondolkodnak, és hát keresnek valakit, aki esetleg alkalmas lenne arra, és arra gondoltak, hogy Kecskeméten is lehetne egy ilyen műterem, és a Pannonia Filmstúdió igazgatója dr. Matolcsy György kecskeméti származású volt, és hát nyilván, hogy a lokálpatriotizmus vezette, amikor arra gondolt, hogy Kecskeméten legyen egy műterem. Aztán én jelentkeztem Matolcsy Györgynél, hogy én gondoltam arra, hogy esetleg megpróbálom ezt a munkakört ellátni. Kérte, hogy nézzem meg a filmeket, a rövid filmeket, mondjam el a véleményemet, készítsek egy tanulmányt, hogy képzelem el a kecskeméti műterem megalapítását. Ezeket megcsináltam, és utána nevezett ki műteremvezetőnek. Az a magatartása, amit tulajdonképpen ő ebben a Kádár időszakban mutatott, ez szerintem egyedülálló. Tudta azt, hogy nekem milyen 56-os múltam volt, milyen Priuszom volt, ha úgy tetszik, ennek ellen bizalmat szavazott, és ugye vállalta a felelősséget, de nem csak én, egy Jankovics Marcell segédmunkásként került a Szabos Ipos Tamást is kirúgták a Műszaki Egyetemről, ugyanígy Kovács Nagy György sem fejezhette az egyetemet, tehát egy kicsit gyűjtőhelye volt tulajdonképpen a kétes egzisztenciáknak, vagy a Priuszos tehetségeknek, és hát azt hiszem, ezt kevesen csinálták meg abban az időszakban. Körülbelül 4 évvel ezelőtt a Pannonia Filmstúdió vezetője elhatározta, hogy vidéken is létesít egy műtermet, megbízott, hogy szerezzek az országban tehetséges fiatal rajzolókat, próbáljuk őket megtanítani a rajzfilmkészítésre, így kezdődött. 1971-ben alakult meg a Kecskeméti műterem. Márciusban kerültem felvételre a Pannoniába, tehát egy 3 hónap állt rendelkezésre, hogy igazán összehozzam az épületet is, meg a kollégákat is, meg a technikát is tulajdonképpen. Annak idején a Pannonia a megyei tanácssal kötött egy együttműködési megállapodást, aminek az volt a lényege, hogy a Pannonia ad eszközöket, meg munkát, a megye pedig vállalja a stúdió épületének a biztosítását. Hát úgy alakult, hogy a Pannoniában nem voltak eszközök, tehát nekem kellett tulajdonképpen megteremtem a technikai feltételeket, mégpedig 35 mm-es technológiát, 16 mm-es eszközöket sikerült szereznem. Munkát sem kaptunk, és akkor reklámfilmeket készítettünk. Itt a környékbeli cégeket megkerestem, hogy rendeljenek reklámfilmeket, azokat csináltunk. És aztán annyira bedolgoztuk a reklámfilm készítésbe magunkat, hogy a televíziónak alakult egy reklámfilm részlege. Tehát a televízió kitalálta, csak olyan reklámfilmeket sugároztak, ami az ő ügynökségön keresztül készültek. Egyrészt a kollégáim munka lehetőséget kaptak, bevételünk volt, és a reklámfilm készítés nagyon koncentrált odafigyelést, dramaturgiai szempontból nagyon koncentrált gondolkodásra készíteti az embert, ami meg egy jó iskola volt tulajdonképpen
mit tesz Isten, leszakadt a épületnek a mennyezete, amiben laktunk, és hát a megye azt mondta, hogy hát a Pannon nem tartotta be az ígéretét, nem adott gépet, mi sem tartjuk meg az ígéretünket, és akkor úgy volt, hogy ott volt 15 munkatársam, akiket ide hívtam az ország különböző részeiről, hogy el kell küldenem, és akkor hát gondoltam, hogy ne jött, és megkerestem az akkori kulturális minisztert, Pozsgai Imrének hívták, emlékszem, karácsony meg új év között kerestem meg. A kultúra további demokratizálásának jogi megalapozásáról, a műveltségbeli egyenlőtlenségek fokozatos megszüntetéséről beszélt dr. Pozsgai Imre kulturális miniszter. A népművelés fogalmát, amely művelőkre és művelendőkre, alkotókra, terjesztőkre és passzív befogadókra osztotta mechanikusan az embereket, váltottuk fel a közművelődés fogalmával. És akkor ő adott pénzt, sőt beszélt a megyei tanács elnökével, Gajdocs Istvánnal, és akkor Gajdocs István is adott pénzt. Ragaszkodtam, hogy Kerényi tervezze meg az épületet, de a megyei műszaki osztályvezetők gondolták, hogy valaki más, és akkor elmentem a megyei tanács elnökéhez, és mondtam, ragaszkodtam hozzá, hogy a Kerényi József tervezze meg, és hát valójában végül is ő tervezte meg. Hát itt lehet látni a déli homlokzatnak a képét, és hát ez a régi épület volt, amit egy nyaktaggal kapcsolódott ehhez az új részhez. Ez valamikor egy orvosnak a villája volt, aztán ő elhagyta, és akkor így kaptuk meg ezt az épületet. Elsősorban, ami engem is izgatott, az a kísérleti animáció volt. Tehát én úgy tekintettem a grafikát, meg az animáció többek között, hogy a mozgó képzőművészet. És hát a Pannoniában ez igazán nem volt egy menő dolog idézőjelben. Egyedül Kovásznai György kapott erre lehetőséget, és ugyanakkor nekem volt egy-két kollégám, akit izgatta ez a dolog, és akkor hát azt csináltam, hogy megkerestem a Balázs Béla filmstúdiót, hogy tudtam, hogy arra van lehetőség olyan filmeket készíteni, ami nem hivatalos támogatásban részesülnek, de hát van egy pénzügyi lehetőség, és akkor az ő segítségükkel készült többek között Bódi Gábor segítségével a Vázlatok című Hegedűs Kettő Lászlónak a filmje. Aztán Molnár Péter képzőművésznek láttam egy kiállítását, és akkor javasoltam, hogy jöjjön a stúdióba dolgozni, és csináljon a képeiből, a festményeiből animációs filmet, és így született meg a Majd a tisztáson, ami több fesztiválos díjat nyert, és ugyanígy később Neuberger Gizrát és biztatom arra, hogy olyan filmeket készítsen, ami a mozgó képzőművészet, ha úgy tetszik, grafika. A Pannonia Filmstúdiónak még a sok munkájával akkor besegítettünk különböző sorozatoknak a rajzolásába, tehát így ismerkedtünk meg Gémes Józseffel, akinek a rajzfilm sorozatában részt vettünk, vagy Szabó Sípos Tamással, Mata Jánossal, tehát budapesti kollégák jöttek le, és azokon a sorozatokban dolgoztunk a sajátjaink mellett. És hát történt egy nagyon érdekes dolog, a Vizipok Csodapok televízió kezdeményezte. Televízióban volt egy szerkesztő, hogy Bálint Ágnesnek hívták, aki nagy természeti imádó volt, sok kis állata volt otthon, és hát gondolta arra, hogy hát vannak olyan apró kis állatok, akiket utálnak az emberek, vagy a gyerekek agyon tapossák, de talán ezeknek érdekes az életük. És el is készült az első epizód, a Vizipok Csodapok címmel. Hát méltó ez egy pókhoz. Miért ne volna méltó? Ki meri ezt mondani? Én, a keresztes pók. Rendes pókok nem úszkálnak a vízben, tudod? Rendes pókok hálót szőnek, és abban hintáznak. Budapesten megmutatták német forgalmazónak, és a német forgalmazó megnézte, és azt mondta, hogy ezt sürgősabba kell hagyni, csúnyák a figurák, ezeket nem fogják szeretni, a gyerekek ezt nem szabad csinálni. És hát a Matolcs Csilla Pannonia Filmstúdió igazgatója, hogy érdekel engem ez a téma egy előzmények után, és akkor azt mondtam, hogy érdekel, és hát az első epizód az Budapesten készült, és utána még ugye 38 film
film Kecskeméten 3 sorozatot készítettünk. Itt találtuk azt, hogy az antropomorfizálás, nem mentünk el olyan színvonalra, mint amit az amerikai filmeknél, hanem félúton megálltunk. Tehát a nőnökkel, vagy a keresztes pók, vagy a molnárkák megismerhetők rajzfilmsorozatban, valóságban is. Ez megint segítette azt, hogy népszerű lett a sorozat ezért is, és nem beszélve a Csapodi Verának a természetábrázoló könyveiből alapján egy az egyben azokat a fákat, bokrokat, vízinövényeket ábrázoltuk, ami a valóságban van. A színészek, nem a színészek ritmusában, hanem felgyorsítva egy sajátos hangi világ alakult ki, és hát Pető Zsolt pedig kitűnő muzsikát csinált a sorozathoz, tehát így a Pannoniás kudarcból, ha úgy tetszik, egy világhírű sorozat készült. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy öreg király, és annak 3 szépséges leánya. Ismertem a népmesemondókat, Kóka Rozáliát, Rutko Károlyt, egy fiatal népmesemondót. Kiderült, hogy ezek a népmesemondók nagyon jól működnek hát társaság előtt, egy közösség előtt, de amikor be meg kell menni a hangstúdióba, és fel kell olvasni a történetet, akkor kevésbé jók. Végül Szabó Gyulával találkoztunk, aki aztán a lehető legjobb lett, aki aztán később létműdíjat is kapott a Kecskeméti Fesztiválból. Amikor a magyar népmese sorozat beindult, nem velem indult be, Liszják Elekkel, akkor megint csak a televízió és a Matolcsi közös egyeztetése eredményeképpen engem fölkértek arra, hogy én a grafikai részbe szálljak bele. Az első sorozatot ketten irányítottuk, a Lexi volt az, aki a hangért felel, tehát ő választotta ki a színészeket, a mesemondókat, és ő találta meg a kalákát. Én pedig akkor képes forgatókönyveket gyártottam, és itt megint az történt, hogy a Lexi hátralépett, és azt mondta, hogy jár ide, te Kecskemétre, persze teljesen érthető volt, hogy hetente le kell menni Kecskemétre, ezt nem mindenki vállalja. Van nagy örömmel, én meg elkezdtem lejárni, és akkor így kialakult a szakmán belül, hogy én vagyok a népművészet is. Jankovics Marcel azt a grafikai stílust találta ki, hogy képzőművészeti jelek alakítottak tulajdonképpen a népművészeti motívumokat, és ezért ugrok előre, nagy siker a világban, most már több mint 144 millió megtekintése van, és nagyon népszerű. A magyar népművészetnek az a sajátossága, hogy csak a perifériákon figurális. Tehát amit a közember úgy ismer, vagy a köznéző úgy ismer, mint magyar népművészet, az növényi motívumból áll, és a részén nyugati mintájú, tehát nyugatról érkezik, ezért van az, hogy Dunántúlon van sok figurális ábrázolás, az azonban nem ilyen. Aztán egymás nyakába borultak. A király a legkisebbik leányának adta a legszebb országát. Boldogan élnek még ma is, ha meg nem haltak. A 80-as években készült 2 olyan sorozat itt Kecskeméten, ami olyan, mintha szerzői filmeket csináltak volna az alkotók, csak éppen sorozatepizódokként. Tóth Pál hogyan lehet megijeszteni egy Oroszlán című egyedi filmjén alapuló Leo és Fred széria, ami a maga líraiságával, csendességével, idézőjeles eseménytelenségével egy nagyon érdekes szerzői univerzumot épített fel, amit az alkotónak azóta készült számítógép animációs rövidfilmjeiben láthattunk a továbbiakban, és a másik ilyen sorozat Gyulai Liviusztól a Tinti kalandjai, ami vizuálisan teljesen kikristályosította Gyulai Liviusznak a nagyon derűs, nagyon felismerhető jellegzetességeit, amit aztán a 90-es évektől főleg rövid filmekben vitt tovább. Ezek a sorozatok, amiket készítettünk, tehát a Magyar Népes sorozat, a Vízipók Csodák, a Leo és Fred sorozat, vagy később a Gyulai Liviusszal a Tinti sorozat, ami szintén dialóg nélküli sorozat készült, ezeket ugye el tudtuk adni nagyon sok helyen. Mi a filmjogok miatt maradtunk többek között életben. Tudnék, a televízióval úgy állapodta meg, hogy a világjogok nálunk legyenek őket, akkor még nem érdekelte az értékesítés. Így például a Magyar Népmese sorozat világjoga nálunk van, a Mesék Mátyás joga nálunk van, a Leo és Fred sorozat világjoga nálunk van, 50%-ban kell elszámolni velük. De ez azt jelenti, hogy napjainkban is bevételünk van ezekből a sorozatokból.
Kecskeméti Filmstúdió számomra nagyon különleges stúdió, mert túlélt mindent. Tehát azért a Pannonia Filmstúdiót megrázkodtatta, hát valljuk meg, a rendszerváltásnak az időszaka, az egy hosszabb periódus, de végül is megszűnt az a stúdió. A kecskeméti stúdió meg élve maradt, hál' Istennek. Mikulás Ferenc érdeme ez, hiszen rettenetesen bátor ember, olyan vállalkozásokba fog bele, és olyan kapcsolatrendszere van, tényleg szervezi ennek a stúdiónak az életét, hogy nem csoda, hogy még mai napig is él. Hogy miért értékes számomra ez a stúdió? Azért, mert a tradicionális témájú filmezést támogatja. Ugye a népmese sorozat, a cigánymesék most a legújabban, tehát egy ilyen tradicionális témát dolgoz föl. Tudom, ki vagy. Ez a puha kéz. Igen, nem lehetsz más, mint a cigányok tündére. Dolya, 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 dolya. Ez a 3D-s részleg, a Kecskemét Filmstúdiónak, a Rajzfilmstúdiónak a 3D-s részlege, egy 10 fő dolgozik itt, és a cigánymesék sorozatot gyártjuk itt. Az egész gyártás itt folyik, tehát a képalkotásnak minden részletét itt csináljuk, egészen a forgatókönyvírástól a leadásig. Én nagyon szerencsésnek mondhatom magamat, hogy itt egy szobában csinálunk egy filmet, vagy több filmet gyártunk egyébként. Már legyártottunk, 20-valány részlet lesz majd elkészülve, most tartunk 18 körül. Az ezredforduló tájékától gyarapodnak, különösképpen akkortól gyarapodnak a nemzetközi megbízatások, megkeresések, német, francia, olasz, de egyéb megbízók részéről is. Itt két dolgot kell kiemelni. Az egyik az, hogy egymástól nagyon különböző animációs megkereséseik vannak a Kecskemét filmnek. És itt nem csak arról van szó, hogy gyerek közönséget célzó és felnőtteknek szánt animációknak, mert a felnőtt animációkon belül is egyaránt nagyon különbözőek. Nevezzük meg a 3 Oscar-díjra jelölt alkotást, a Kelsz titka, ami persze gyerekeknek is készült, a Csikó és Rita, ami már inkább egy ilyen szellemi drámaként felnőtt közönséget céloz, és a Vörös teknős, ami hát abszolút egy érettebb, filozofikusabb közönséget feltételez, ezek egymástól rendkívül eltérőek. Tehát az, hogy a stúdió ezeket nagyon nagy sikerrel abszolválta ezeket a feladatokat, az azt jelenti, hogy nagyon tudnak alkalmazkodni, de bármilyen feladatról is legyen szó, tudásuknak, képességeiknek a legjavát szolgálják egy olyan területen, az mozdulattervezés, karakteranimálás, effektek animálása, aminek a míves kivitelezésén nagyon sok múlhat egy film összhatásában, és hát a nemzetközi karrierjében is. És most a legutóbbi Cannes-ban versenyprogramba került alkotás, és azt mutatja, hogy az itteni szorgos és ügyes kezeknek a munkájára bizony van kereslet a nemzetközi animációs filmgyártásban. A Kecskeméti Rajzfilmstúdió még Pannonia leányvállalataként éppen nagykorúvá vált, mikor felvételt nyertem ide a stúdióba Mikulás Ferencnek köszönhetően. Jelenleg projektvezetőként és Mikulás Ferenc jobbkezeként a stúdió irányításában veszek részt. A munkákat főleg 2 csoportba osztanám. Vannak a magyar saját fejlesztésű és gyártású filmek. Ilyen volt a Toldi, ilyen a Magyar Szentek Emlékezete sorozat. Ezek ugye nagyon fontosak nekünk, és itt A-tól Z-ig végigkísérhetjük az alkotói folyamatot. A másik izgalmas feladat tud lenni, amikor külföldi bérmunkákat vállalunk. A történetet szeretjük magunkévá tenni, és akkor minden szakmai tudásunkkal hozzájárulunk ahhoz, hogy ez egy sikeres, jó film legyen. Ma van a Kecskeméti Animációs Fesztiválnak is az első napja. A mai napon várhatóan több száz vendég érkezik Kecskemétre. Ma reggelre készült el a katalógus és a műsorfüzet, most érkeznek meg a zsűritagok, a zsűrititkárokkal átbeszéljük a programjaikat, a dekorációk most készülnek el, tehát gyakorlatilag valójában nagyon sokrétű és sok szál fut össze. Szerencsém van, nagyon tehetséges, szorgalmas munkatársaim vannak. A fesztivált a Kecskemét Film Kft., tehát a Kecskeméti Rajzfilmstúdió munkatársaival szervezzük, ismerem őket, tudom, hogy kire mit lehet bízni, és hát valójában úgy gondoljuk, hogy nem nekünk kell ünnepelni itt a fesztiválon, hanem akiket meghívunk, tehát nagyon-nagyon kemény munkával tudjuk összehozni ezt a programot most is, mint máskor.
belekerültünk a világ animációs vérkeringésébe, ami a munkát is hozott, tehát ezek a kulturális kapcsolatok, gazdasági kapcsolatok is alakultak, és nem beszélve arról, hogy bekerültem az ASZIFA a Bordeauxba. Az ASZIFA az a Világanimációs Filmszövetségnek a elnevezése, és ennek van egy igazgató tanácsa, a Bord, és bekerültem. Itt 11 világhírű animációs fesztivál zsűritagja is voltam, ami megint abból a szempontból is hasznos volt, hogy be tudtam mutatni a 100 éves magyar animációt. A fesztivál és a világi járásom tulajdonképpen azt jelentette, hogy ma napjainkban nem győzöm visszautasítani a külföldi megrendeléseket, tehát tudnak rólunk, hál' Istennek. Gondolom egy kicsit, hogy eltelt 51 év, és a kezdőcsapat, akikkel kialakítottam stúdiót, azok nyugdíjasak. Hát én is nyugdíjas vagyok, de ettől még tudok dolgozni, és akkor egy újabb generációkra van szükség, és hát az találtuk ki a Moholi Egyetem rektorával, hogy ösztöndíjat hirdettünk, tehát a stúdió fizet ösztöndíjat fiataloknak, akik ott végeznek, ezen kívül pedig animátorképzést indítok a stúdióban. Igazán a karakteranimáció az erősségünk. Én előre gondolkoztam, tehát hosszabb távon, tehát nem úgy csináltam, hogy a televízió fizesse ki minden gyártási költséget, és akkor zsebre teszünk egy csomó pénzt, hanem ne fizessek ki mindent, de ugyanakkor a jogok nálunk maradjanak, és ebből tudtuk megteremteni, megépíteni a stúdiót, ebből tudtuk berendezni a stúdiót, ebből tudtuk az eszközöket megvásárolni, és ebből tudjuk napjainkban is akár a hardware, akár a szoftvereket cserélni, és ezért tudtunk tulajdonképpen külföldi kapcsolatokat is kiépíteni.